Kifli hajó zenekar koncertjével hangolódhattak rá az előttük álló megmérettetésre, valamint Makai Viktória ultrafutó közreműködésével melegíthettek be az immáron harmadik alkalommal megrendezett jótékonysági futóverseny résztvevői. A Rákoshegyi Polgári Kör a karitatív jellegű eseményt ezúttal is a keresztúri erdőben szervezte meg. A közösségi program a Vidám Oroszlán Alapítvány, valamint az autizmussal élő Izsó Veronika támogatásának érdekében jött létre. A fiatal lány, aki az idei esztendőben töltötte be 18. életévét, maga is teljesítette az egyik távot a speciális kerékpárjával, miközben családja egészen a célig kísérte. Mint Izsó László, Veronika édesapja elmondta, örömmel és meghatódottsággal tölti el, hogy ilyen sokan járulnak hozzá ahhoz, hogy könnyebbek legyenek számukra a mindennapok. Hozzátette, az otthonuk akadálymentesítése céljából éppen lakásfelújítás zajlik náluk, az idei évben befolyó összeg ehhez nyújt jelentős segítséget. Nagyon nagy megtiszteltetés, azt kell mondjam, és mindig köszönjük ezt a segítő szándékot és a hozzáállást. Ez nekem főleg családfenntartó apaként nehéz ezt feldolgozni, hogy mástól kell elfogadnom segítséget, de muszáj, mert a plusz költségek azok szükségesé teszik. Az esemény megszületése Haraszti Andrea nevéhez fűződik, aki 10 éve ápol baráti kapcsolatot az Izsó családdal. Annak idején egy felhíváson keresztül ismerkedtek meg, amely a közös ötletelést a jótékonysági futás életrehívásával kapcsolatban elindította. Úgy ismerkedtünk meg, hogy az apuka föltett egy felhívást, hogy félmaratonon kisegítene tolni neki a mozgássérült kislányát. És akkor én rendszeresen futottam, és akkor jelentkeztem. 2 kilométert futott az apuka, tolta a verát, 2 kilométert én toltam a verát, és akkor mindig cseréltünk. És akkor egyszer kitaláltuk azt, hogy annyi mindenféle rendezvény van, ez Rákoshegynek is jó, nekik is jó, és 3 évvel ezelőtt gondoltunk egy nagyot, hogy szervezünk egy jótékony futaversenyt, hogy valamivel segítsük a gyógyszereit, a kerekesszék megvásárlását, az úszodabérletét. A főszervező kitért rá, az idei rendezvény létrejöttéhez is számtalan szponzor járult hozzá. Emellett a civilek is többféle módon támogathatták Verát. A nevezési díj befizetése mellett tombola jegyek, illetve sütemények megvásárlásával egyaránt. Szabó Tiborné a kerületrész önkormányzati képviselőjeként, valamint a Rákoshegyi Polgári Kör elnökeként szintén rendszeresen az akció mellé áll. Úgy véli, hogy bár hosszú évek óta szerveznek ehhez hasonló futóversenyeket, azonban az ez alkalommal tapasztalható összefogás példátlan erejűnek bizonyul. Van itt palacsinta, lángos, zsíros kenyér, mindenféle szörpök, és rengeteg jó szándékú ember, aki azért jön futni, hogy a nem kötelező nevezési díjjal, amit az Izsó család alapítványára, tehát nem nekünk fizetnek be, részt vegyenek ezen a rendezvényen, és süteményt vásárolnak, hoznak mindenféle felajánlásokat. Nagyon komoly ajándékot kaptunk. Most nem akarom felsorolni, mert nem tisztem, és nem biztos, hogy azt mondják, hogy ez a reklámhelye, de utazási jegytől kezdve mindenféle utalványokat, szóval áruházaktól, tehát nagyon-nagyon sok jó szándékú ember van, és én ezt nagyon régóta megtapasztaltam, hogy egy jó cél érdekében még akár az ellenfelek is össze tudnak fogni, hogy támogassák. A gyerekek 800 méteres versenye volt az első táv, amelyet megtartottak, ezt követően pedig a felnőttek teljesíthették a 4 kilométeres erőpróbát. Utóbbit Beda Szabolcs nyerte, aki közel 30 éve sportol, és mint elmondta, általában hosszabb távokra szokott nevezni, így számára ez a néhány kilométer egyfajta bemelegítésnek számít. Alapvetően inkább ultrafutó vagyok, tehát én most már 24 órától kezdve 48 óráig mindenféle távokat futok, úgyhogy nekem ez tényleg nagyon rövid volt ez a 4 kilométer, úgyhogy otthonról futva érkeztem, ez egy ilyen 21 kilométer volt ide, csak azért, hogy kicsit belegyek melegedve, mert nekem 4 kilométer az még ahhoz is kevés, hogy bemelegítsek. Gulyás András mozgássérültként rendszeres résztvevője a futóversenyeknek. Verával való személyes ismerettsége mellett az egyik legfontosabb indítatása az volt, hogy megmutassa mindenkinek, a megváltozott állapot ellenére sem szabad lemondani az állandó testmozgásról. Ezután a 4 kilométeres szakaszt választotta, és a beérkezést követően osztotta meg tapasztalatait. Nagyon jó volt, szerencsére most az idő is nagyon jó volt, nagyon jó társaság, nagyon jó verseny, jövője is jövünk mindenképpen. Izsó Veronika gyógyulásához bárki hozzájárulhat a Vidám Oroszlán Alapítvány számla számára történő utalással, továbbá a személyi jövedelemadó 1%-ának részükre történő felajánlásával.